Folytatom tovább a kalandjaimat. Gyerünk, megyünk az utcán. Bing. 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 Hé, hogyan tudnák átmenni ezen? Elsőt fel kell kezdeni a pukifúvolával. Nem lenne egyszerűbb, ha átmennék mellette? Nem. Meg kell szerezned a pukifúvolát. Azt hogy kell? Attól a gyerektől tudod megszerezni. Te. Hülye gyerek. Hé, azt mondta, hogy ez a csávó az tud szerezni egy pukifúvolát. Adnál egyet? Hé, vehetnék egy pukifúvolát? Addig nem tudunk beszélni, ameddig nem mész előttem te hülye gyerek. Rendben. Hé, mit képzelsz? Elnéztél előttem, ezért készülj harcra! Nem, én nem akarok harcolni, hanem egy pukifúvolát szeretnék venni. Nem jött be. Akkor, ha akarod a pukifúvolát, akkor meg kell harcolnunk, rendben. Készülj harcra! Rendben, Pikachu, téged választalak! Pikachu! Na, most sokkal jobbat hoztam, amiért számos szintűre felfejlesztettem. Rendben, gyere elő! Ez meg mi? Metrosexuális. Úgy néz ki, mint egy meleg ember, pedig nem az. Nem arról beszélek, hanem a Pokémonjáról. Ja, ismeretlen fajta. Mi? Az ismeretlen fajta? Dehogy is, megmutatom, hogy erősebb, mint az a kis villanó kis Pikachu. Megmutatom neked. Rendben, akkor harcoljunk. Nem, használd a karmolást. Rendben, használd a keményedést. Rendben, használd a villámsokkolást. Pikachu! Ebben a csatában az én Magic Cardom vagy mint erős lesz a csatában. Kemény lesz. Rendben, használd a keményedést. Villámsokkolás, keményed, karmolás is meg a keményedést. Dobás! Keményed! Keményed! Karmolás! Keményed! Keményed! 3 órával később. Már csak elütés és véged van a Pokémonnak. Használd az életkitól feltöltést. Rendben, Pikachu, gyere vissza! Gyere elő, Magikarp! Rendben, használd az üres képességet. Hé, miért nem az ember használ? Mert ellenkezne a szabályokkal. Rendben, használd a 10-es képességet a metrosexus. Jó, tessék, itt van a pokifúvolád. Hé, ez nem is a pokifúvolád. Nézd, ember, ha tényleg akarod ezt a pokifúvolád, menj el ahhoz az emberhez. Rendben. Vennék egy pokifúvolát. Na most. Rendben, de esek, küzdjél meg a ismeretlen fajtát Pokémonnal.